Az informatika egy olyan terület, amely egyre inkább korlátlan lehetőségeket nyújt. Most már nem csak a telekommunikáció területén beszélünk informatikáról, bármilyen területen, ahol az emberek dolgoznak, ott a háttérben informatika működik. Jó szakembereket nagyon megbecsülik, és ahogy már említettem, a folyamatos változás miatt állandóan újítani kell az ismereteket, és emiatt egy nagyon megbecsült szakma lesz. Ez mind akár anyagi értelemben is, mind akár bármilyen társadalmi szinten is. A nagy nemzetközi vállalatok jönnek a keleti országokba, így hozzánk is, és bekapcsolódnak már az oktatásban is. Erre egy nagyon jó példa a Cisco-nak a Hálózati Akadémia programja, amelyben nem csak elméleti ismereteket, hanem gyakorlati ismeretekre is szert tehetünk. Aki informatikusi pályát választja, és ténylegesen ezt szeretné csinálni, kitart emellett, állandóan újítja az ismereteit, annak a határa csillagos ég.